Vagy szinkronizálom én, jó? Jó. Szia, ne haragudj, zavarlak egy percre? Szia, bocsi, csak nagyon tetszett ez a motor, és azt szeretném megkérdezni, hogy mi itt a Dumb Brothers forgatunk, és elvinnéd valamelyikünket egy körre? Ezen, igen, no... Nem, de most sietsz? Légy csak egy körre, én is elvinnélek egy körre, de jobb lenne, hogyha te. Ja, értem. Hát sajnálom. Te még kicsi vagy, én még akkor kicsi vagyok ehhez. Pedig ez itt a luxus. Pénz és sárm vagyok. Nem vagyok kicsi a motorhoz. Kérlek, hadd öleljenek meg legalább. De légy szíves. Nézd meg, ki vagyok gyúrva. Jó, akkor hagyjuk. Fölveszem a szemüvegem. De jól nézek ki rajta. Hogy feszül. Nagyon gyors vagyok. Jaj. Nézzetek, fiúk, gyertek ide, fiúk! Menjünk oda.